A mai napra egy nagyon érdekes sztorit fogok nektek elmesélni, amit ebből a rettentő kényelmetlen székből fogok elmondani. Ez a sztori egészen 2023 nyaráig nyúlik vissza, pontosabban igazából januárban kéne kezdenünk, mert akkor kaptam meg ezt a lehetőséget, hogy kiutazzak Angliába, és az egyik kulcs termékünknek csináljak egy eléggé kreatív reklámfilmet. Na, már önmagában az egy óriási megtiszteltetés volt számomra, hogy Angliába kell forgatnom a kinti oldalra az egyik legfontosabb termékünkről, ráadásul az egyik kulcshorgászunkkal, Mark Pitchers-el. Hát a feladat az nem volt túlzottan egyszerű, és rám volt bízva az egész, hogy mégis hogyan lesz ez kivitelezve. Az alapkoncepció az volt, hogy egy talicskáról beszélünk egyébként, a Power Barrow Transporter a neve, és azért különleges az a talicska, mert van hozzá egy óriási akkumulátor, és igazából, hogyha nyomsz egy gombot, akkor ez megy magától. Szóval egy horgászoknak eléggé hasznos termékről van egyébként szó. Az alapkoncepció az volt, hogy ez a talicska, ez a vízparton magától tudjon mozogni. Na most ezt kivitelezni szinte lehetetlen. Tehát mondjuk ugye madzagó húzni nem opció, mert nem lehet olyan pontosan mozgatni, az semmiképpen nem működne. Szóval végigrágtunk nagyon sokfajta verziót, és akkor hát arra gondoltam, hogy mi lenne, hogyha valaki beöltözne, a filmiparban ugye ilyen zöld ruhának szokták ezt hívni, ilyen green suit, de hát mivel a természetben forgatunk, ez így valószínűleg nem fog működni, ezért a kékre lesz szükség. Itt meg egyetlen egy akadály lesz, hogyha esetleg nagyon kék a víz, vagy hogyha nagyon kék az ég. Angliában ez szintúgy egy elég érdekes dolog, mert ott folyamatosan váltak az igaz időjárás, és gyönyörű szép kék tud lenni az ég. De szerencsére ne ugorjunk ennyire előre, még ezt nézzük meg az utazásomat. Össze kellett pakolnom mindösszesen egy hátizsákba és egy bőröntbe a komplet forgatós cuccot. Aki filmezik vagy fotózik, az nagyon jól tudja, hogy ez annyira nem egy egyszerű feladat, viszont szerencsére meg tudtam úgy oldani, hogy a gimbalt meg ilyeneket körbepakoltam ruhákkal, és akkor biztonságban volt, szóval ja. A lényeg az, hogy sikerült egyébként megoldani. Utazásom után nyilván megérkeztem a reptérre, küldtek értem egy sofőrt a Fox Headquartersből, ez egy nagyon szuper dolog volt, általában mindig egyébként vagy azt csinálják, hogy jön értem a Harry, vagy valaki más, és akkor úgy elvisz engem a főhadiszállásra, de most küldtek egy sofőrt, úgyhogy nagyon rendes volt, elvitt engem. És akkor utána, miután megérkeztem, egy kicsi kis hangolódás, és rögtön bele is csaptunk a közepébe egyébként, nem nagyon húztuk az időt. Harry korábban berendelte Amazonról ezt a kék ruhát, és rögtön az irodában neki is álltunk annak, hogy kipróbáljuk, hogy pontosan hogyan működik maga az alapgondolat, hogy megvalósítható egyáltalán ez az egész. Hát egy jó pár próbálkozás után rájöttünk, hogy pontosan hogyan is kéne ezt megcsinálni. Nekem is After Effects-be, meg Final Cut-ba össze tudtam rakni azt, hogy hogyan tudom majd szépen kivágni ezt a kék ruhát, úgy, hogy ne nagyon látszódjon. Those could see me. Yeah. Okay. Just walk a bit. Cool, and now we just have to remove the barrow. To have a completely clean background. Yeah, cool, that's enough. Yeah. And we just need a couple of frames and see if it works. Igen ám, de ugye ezt először mi beltéren próbáltuk ki. Hát a beltéren való forgatás annyiból egyszerűbb, hogy ott kontrollálhatóak a fények. Na már most, amint kimegyünk, és Angliába megyünk ki, ahol 10 percenként más az időjárás, ott ez megint jön egy kis csavar, és egyszerűen fölrúgja mindazt, ami addig volt. Úgyhogy a következő teszt az volt, hogy kimentünk az utcára, hogy legalább ott megnézzük, hogy a gyorsan váltakozó felhős, napos körülmények között miket lehet csinálni. Or we can try both and see the results. Yeah. That's good if you hold your feet. We have to be really quick, because if there is any change in the lighting, then cool. Yeah, just move out. Na már most az teljesen bebizonyosodott, hogy amikor full napsütés van, az annyira nem király, mert
nagyon durva árnyékokat csinál mindenhova. Ez azt jelenti, hogy a földre is azt csinálja, meg a ruhán is azt csinálja. A gyűrődéseknél mindenhol, ott egy durva árnyék fog keletkezni, és ez azt jelenti, hogy nem kék lesz a képe, hanem fekete, tehát nehéz lesz kiszedni. Úgyhogy azért is csináltuk ezt az egészet, mert másnapra volt betervezve a forgatás, érkezésem másnapjára, de fontos volt az, hogy tudjuk, hogy ez hogyan is fog pontosan működni. Vége is lett a napnak, egyébként én is elmentem szépen a szállodába, vacsoráztam egyet, és kipihentem az út fáradalmait, mert azért hát elég fárasztó egy repülőút, ezt mindannyian tudjuk, főleg, hogyha utána még hirtelen át is kell állnia az embernek az agyának telibe az angolra. Egyébként reggeliben valami fantasztikus. Zseniális tényleg. Ez a bab, ez nagyon kemény, ez nagyon jó. Ez fogalmam sincs, hogy micsoda, de ez is nagyon finom. A kolbász is jó, a gomba is nagyon... Na hát a mai napunk az eléggé esősre sikeredett. Ami egyébként azért jó, mert legalább nem kell a váltakozó fényviszonyokkal bajlódnunk majd, ami a kék ruhánál egy eléggé fontos dolog. Úgyhogy ja, hát így állunk neki a forgatásnak, aztán meglátjuk, hogy mi lesz a vége. Tegnap ugye csináltunk egy nagyon rövid tesztet. Az egész jól sikerült, de pont a fényviszonyok miatt kicsit bonyolultabb dolgozni ugye a kék ruhán lévő árnyékokkal és csúcsfényekkel. Ja, de hát meglátjuk, jön értem lassan a Harry. Elindulunk a tóhoz, aztán találkozunk a Márkkal. Most meglátjuk, hogy sikerül a forgatás. Szerencsére, óriási szerencsénkre, full felhős volt az egész nap, tehát hogy nem az volt, hogy napsütés és akkor beúztak állandóan a felhők, hanem tényleg felhős volt, jó persze néha kisütött a nap, de hogy összességében felhős volt. Ez azért volt szuper, mert nagyjából a fényünk konstans volt. Nagyjából. Tehát nem mondom azt, hogy telibe az volt, de olyan 90%-ban teljesen dolgozható volt az egész. Úgyhogy szépen végigmentünk a forgatókönyvben, kettőfajta verzió készült, Harry is készült egy sztorival, meg én is készültem egy külön sztorival, és akkor így csináltunk 2 darab filmet ennek a Power Barrow Transport taricskának. Mark egyébként nagyon aranyos volt, tehát szuperül tudtunk egyébként együtt dolgozni, segítőkész volt. Good. Oh, that's enough. Tök érdekes, ezt hagyosszam meg ezt a gondolatot, mert én ezt vettem így nagy hirtelen észre. A kinti kollégáim, meg úgy összességében így azok az angolok, akiket én ismerek, olyan szinten produktívak, hogy meglepődtem. Tehát amíg itthon többször tapasztalom azt, hogy valakinek nincs kedve valamihez, és akkor tényleg inkább azt mondja, hogy jó, hagyjuk, majd máskor megcsinálom, vagy később megcsinálom, addig ez a kintieknél basszus úgy működik, hogy csináljuk meg, oké, jó. És csak megy a pörgés. Folyamatosan, egész nap meg se álltunk. Egészen délután 4-5-ig folyamatosan forgattunk. Tehát a telefonos videókon keresztül, képeken át mindent olyan flottul megcsináltunk. Nem az volt, hogy fú, tartsunk már egy kis szünetet, meg hogy nekem ehhez most nincs kedvem, meg majd később viszont nem.
olyan szinten, durván, fókuszáltan csináltunk mindent, hogy amikor én visszaértem délután a szállodába, én úgy éreztem, mint akit szétvertek. Nagyon durva volt. Úgyhogy nem baj, nem csüggettem, hiszen utána fogtam magam és nekiálltam megvágni, legalábbis megnézni azt, hogy működött-e az, amit mi kitaláltunk, ugyanis ez nagyon fontos volt, hogy tudjuk, hogy működik, mert másnapra volt még egy fél napunk, ha esetleg valamelyik jelenet kimaradt volna, akkor azt tudjuk pótolni, szóval terveztünk egyébként ennyire előre, de hála az égnek egyébként mindent sikerült elsőre megcsinálni, úgyhogy igen, és működött is az, amit kitaláltunk. Kemény nap volt, viszont végeztünk a projekttel. Úgyhogy most visszaértem a szállodába, elmegyek gyorsan a Lidl-be egy kis végsütiért szerintem, aztán utána megnézzük, hogy hogyan sikerültek a felvételek, mert azért kegyetlenül kíváncsi vagyok arra, hogy sikerült-e a koncepciót ugye megvalósítani. Hiába csináltunk tesztet, azért ilyenkor mindig érdemes lecsekkolni, és holnap délelőtt még van időnk, hogy esetleg van, hogy pótolni kéne. Még szerintem megvan minden, mert azért eléggé produktívan sikerült dolgoznunk ebben a pár órában. Igazából majdnem az egész nap elment rá. Kicsit alulkalkuláltuk a dolgot, viszont nagyon-nagyon jó anyag lesz, úgyhogy ja. Szóval egy kis After Effects-es munka után beraktam az egyik klippet, hogy leteszteljük, hogy működik-e, és hát úgy néz ki, hogy eléggé jól néz ki. Mutatom. Itt van például egy olyan, ahogy megy fel magától a talicska. Pontosan így terveztük el, úgyhogy szerintem jól sült el. Most valószínűleg nem fogok tudni csinálni több ilyet, ugyanis egyrészt rohadt fáradt vagyok, másrészt meg nem hoztam magammal hangol átalakítót, ami falidugós szérszar, úgyhogy nem tudom bedugni, tölteni a laptopot. Úgyhogy ja, szerintem holnap a reptérről fogom egyébként folytatni. Most még van benne egy olyan, 60%, úgyhogy még amennyit tudok, akkor azt más munkára elhasználom, de nem erre a energiaigényes After Effects-re. Úgyhogy ja, valószínűleg így fog tenni délután további része. Itt vagyok csütörtök reggel. Megyek szépen reggelizni. A búcsú mindig szomorú. Szóval emeltbe jön értem a Harry olyan 5 perc múlva kb. És akkor utána elmegyünk ebédelni valamit, aztán irány a reptér. Ugyanis kicsit itt korábban ki kell érkezni, hosszabb szokott lenni a security check. Meg hát amúgy sem egyébként, hogy kint vagyok, meg legalább tudok egy picit dolgozni, mert ugye ott tudom tölteni a cuccokat. A legközelebb tényleg kikészüljek, hogy hozzak magammal ilyen átalakítót. Sőt, igazából hazamentem, az kb. Az első dolgom lesz az, hogy beszerezzek egy ilyen International Converter. Úgyhogy ja. De egyébként egészen tetszik ez a vlogolós dolog. Nem beszéltem túlzottan sokat. Meg nagyon lusta is vagyok kamerát összerakni most, mert forgattam én eleget. De ha így, hogy a telefonok tök jó minőséget hoznak, így egyébként tök király. Legalábbis szerintem jó minőség. Legalábbis annak tűnik. De majd te megmondjátok. Szóval fantasztikus élmény volt egyébként az első angliai forgatásom, ezek után készült még egy ezen kívül, de az már 2024 nyarán volt, majd ezt is esetleg elmesélem máskor. Szóval jól sikerült a reklámfilm, a bevezető, minden fantasztikus volt, úgyhogy nagyon jó élményekkel gazdagodtam, illetve tanultam is nagyon sokat. Tényleg a produktivitás része az
az nagyon inspiráló volt, hogy ott tényleg milyen szinten megy a pörgés. Az nagyon jó volt. Nyilván ezért itthon én is úgy, ahogy csinálom a dolgaimat, amilyen tempóban csak tudom, de az teljesen ég és föld volt a kettő. Ég és föld volt a kettő. Úgyhogy gondoltam, elmesélem ezt a kis sztorit, és persze nyilván itt most a videó végén meg is fogom nektek mutatni ezt a filmet, hogy mi is készült ebből, már hogyha érdekelt titeket. Jó sok munkaóra van benne, jó sok tervezés, és kicsit szórakoztató is lett amellett, hogy megmutatja, hogy milyen király termékről is van egyébként szó. You fall and you break, you got changes to make now. See the light at the end of the tunnel. It's right there, now just look up and follow. Take one step at a time, babe, I'm with you. All the way, so baby get up, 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 up. Now don't just stay down, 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 down. Now lift yourself up, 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 up. Baby, baby get up, baby get up. Bright is shining, the dark is shining. Used to be hiding behind the fears. From a perspective, you got just what it takes. You're in control here. Goodbye. Don't you forget. You fall and you break. You got. Let me be your hero. Don't even ask, mate. Blanked again. It literally couldn't get any worse. Oh, what next? Thank you, Transport the Power Barrow. You're awesome. Oh, yes! Probably a 60-pounder. Köszönöm, hogy velem tartottatok. Ha szeretnétek esetleg még hasonló videókat, vagy horgászattal, fotózással, videózással kapcsolatban látni, akkor nyugodtan írjátok meg kommentben, hogy mire vagytok kíváncsiak. Egy feliratkozás nagyon segíteni a munkámat, ugyanis nem titkolt célom, hogy szeretném egy kicsit felépíteni a YouTube csatornát is, úgyhogy ha esetleg tényleg valamit el tudtatok vinni ebből a videóból, ami hasznos volt, vagy csak egy picit kikapcsolt titeket, akkor egy feliratkozást, egy lájkot, kommentet, bármit, azt megköszönök. Találkozunk legközelebb, hozok még hasonló epizódokat. Sziasztok!